behúzod a színbe az UV-t mondjuk, mert eznek már generált egy UV-t, az a pont az a kocka UV-je van. Akkor látod, hogy egy ilyen lesz. Aha. És ezt ha szétbontod, ezt a színeket, az úgy kell, hogy a separate, hogy elszeparálod egymástól, egy olyan nódot rakjál ide hozzá. Hm. És melyiket? Az RG? RGB meg az XYZ az ugyanaz egyébként. Ja. Az teljesen egyforma, mindegy, hogy melyik, mert ugye minden az ugyanaz a szín, az X, YZ is, és akkor azt Hm. rak be oda közé, mindegy, hogy hova, és akkor most elszerapálta, hát ott bemegy az UV, Aha. egy kép bemegy, az a bemenete, hogy image, hogy egy kép, és azt szétbontja a channeljeire, hogy a piros channel, a zöld, Aha. meg a kék. Aha. És ez a piros, az az X tengelyes, Uh-huh. csak most fordítva áll a kép a fölül. Nem szemből nézzük, vagy úgy van, hogy előről nézetből nézzük. Ha megnyomod az egyes gombot a numerikuson, akkor előnézetbe rakja. És akkor Aha. most ha megnyomod a görgöt és tekered fő, akkor jobban látszik. Na így van. Főfele még, hogy lássuk. Fordíts még a kép, azt mondom, hogy főfele húzd még. Így? Nem úgy, hát a fölülről nézzük, csak hogy most látszik, hogy ez az X tengely. Ja. Még teljes fölülről, majdnem. Na Ja. így, hogy látszuk. És akkor ennyi a textúra koordináta, hogy van ez egy sima lineáris ilyen átmenet feketéből fehérbe. Aha. Itt nem úgy néz ki, amúgy itt a blenderbe. Nem úgy néz ki, mintha izé lenne, olyan, mintha egy ilyen íves lenne, nem? Uh-huh. Igen, És igen. akkor, hogyha most a izét kötöd be, a G-t, a zöld színt, azt nem kell kivenni, csak rákötöd onnan. Akkor másik irányba van. És ez a kettő, a piros meg a zöldnek ez az átmenetes szín, ez adja meg a textúra koordináta helyzetét. Uh-huh. Hogy 0-tól 1-ig van az X tengelyen, meg 0-tól 1-ig az Y-on. És akkor ebbe, ugye itt, hogyha ebbe raksz UV-kat, ezen a területen, akkor ugye kapsz mind a kettőből egy értéket, egy szín, ilyen szürke skálást Uh-huh. átmenet, és ugye ezzel lehet operálni azt, hogy menj vissza a téglafalra. A, ott a listában nincs benne egy név szerint, és akkor odaugorni. Hát kurva hosszú a lista, meg nincs. Ja, de beírtuk, hogy téglafa, de itt van egyébként. Ez az. Aha. Olyankor kattints rá, azt nyom meg a delete gombot itt a numerikuson, és akkor odaugrik egyből. Nem kell így keresgélni. Na, most átjöttünk ugye abba a materiálba, és akkor fölül ki lehet kapcsolni a kijelzőt, hogy nem mutassa a körvonalát, hogy ne zavarjon ilyenkor, ha nem szükséges az. Melyik? Ott a fölül a jobb, ott a renderelési gombok mellett van, balról. Ott alatta, és az. Ott, oda van írva Show Overlays. Azt a gombot kell kikapcsolni, ami be van kapcsolva, és akkor mindent eltűnt. Nem, a Ja. mellett az. Az mindent eltüntet, hogy ne zavarjon. Ja. Amikor nem szükséges, akkor azt ki lehet kapcsolni. Ha. Na és akkor ja, hogy rá kell menned a téglafaladra. Igen. De várjál. Jó, ez így. Most rákattintottál. Igen. Hogy járjál, már nem kattintott rá, mert átváltotta a materiál. De azt nézem, hogy akkor várjál. Ez Kattints ott. a téglára, vidd pontosan. Nem, mert erre raktuk rá. Mind a kettőn rajta van, mert az is ezt veszi be. De hát akkor itt ez miért nem veszi be? Már az van, csak nem kattint, vagy nem lá. Ja, mert kétszer kattintasz, akkor falat veszi be. Nem? Kattints vissza, hogy hozza vissza a vonalakat? Hogy tényleg azt kattintod-e? Most kattints át a téglára. Most azon van. És látod, meg is maradt a materiál, az előbb a falra kattintotta, azért változott. Lehet, aha. Na, és akkor, ja, hogy ennek egy UV-t kell csinálni, az az első. UV editbe menj át, hogy csinálni kell neki egy UV-t. Ez volt az egyik mód. Ilyenkor nyom meg itt a pontot. A 3D nézetnél. Mit? Hát a delete pontot a numerikuson a 3D nézetnél. Ja, oda kell kattintani a jobb gombba, hogy bevegye, hogy azt ott nyomod. És mellé húzod, és most. Hogy az legyen az aktív ablak. De nem jön. Hát akkor csak nem jelölted ki a téglafalat. Hát, Menj vissza a másik shading nézetbe. ott van a téglafalban benne.
akkor Ja, mit mert kell? edit módban vagyunk, azért nem ugrott oda. Ja. De jó az, hagyjad, mert abba is kell lennünk. És akkor Mód. Ja, és akkor ugrik oda, jó? nézd meg, hogy akkor odaugrik-e? Ja. Aha, akkor oda. Igen, akkor csak egy tabot kell nyomni, hogyha nem akar ugrani. Na, olva kijelölöd az összeset. Látod, ilyen kaptál ilyen UV-kat hozzád, ott már torzul valamelyik, mert ugye az extradálás miatt nem a rendes. De mindegy, itt a oldalt van az UV Maps. Uh-huh. Menj bele, itt a jobb oldalt. Ott vannak az UV-jai, hogy hány szerepel, és akkor erre a módra létre lehet hozni, hogy ne az alap UV-ját, létre lehet hozni a ponta egy újat, hogy ott legyen ez a szín randomizáció. És ezt nyissam le? Nem, ott a pluszjel mellette, hogy hozzáadsz egy új UV-t. Igen. És akkor azt át is tudod nevezni, hogy UV szín. Vagy egy színt, azt írd be, hogy random szín. Vagy magyarul is beírhatod, hogy színvariáció. De csak elég egy színt is, mindegy most. Bármi. Ezt ezért is le Ctrl-A-ba jelölt ki. Csináljuk. Ctrl-A-ba, hogy jelölje ki az egészet, azt Ctrl-C-be másod le a nevét, mert ezt be kell írnunk amoda. Most Ctrl-A és Ctrl-C. Ctrl-C-be másod le, ott megvan. Most kontrollolva ugye ki van jelölve? Igen, ki van, azzal kijelöl minden szöveget. Le van máshova. És Ctrl-C, most Enter, hogy bevegye. Mi? Enterre okézd le. Bevegye a De- nevét. Ja, igen. Jó. És akkor most látod fölül az UV-nál átváltott színvariációk nevűre. Az UV. Fönt az UV ablakban Igen, látod, igen. és abból látod. De most meg tegnap jöttem rá, hogy lehet azt csinálni, hogy minden szigetnek csináljon egy egybefüggő UV-t. Tök mindegy, hogy torz vagy nem. És azzal úgy kell, hogy oda viszed a 3D-s nézetre, a cegeret, csak az U betűben vannak az UV módok. Ilyen UV menüt hoz be, U betű. És akkor ott, ebben jó kevés van, hallod? Hát ez dupla ennyi, vagy háromszor ennyi menü van a 3.4-es verzióban. Akkor az jó sokat fejlődött már ott. Fő kell majd telepíteni a 4-eset, az újat, az már megjelen. Véglegesbe. De ott van, hogy a Sphere Projection, a gömb alakú, az ilyen torzat csinál, de mindegyik külön veszi be. Mindegyik a elemet. Hát ez mi a De ugye a tégláid azok külön vannak, nincs egybe olvasztva. Nincs, csak össze van joinolva, én úgy emlékszek. Nincsen Ne összeolva. közelíts rá oda az UV-ra, hogy ez mik ezek, mi ez az ív. Szerintem a téglafal, aha, így ívbe raktad. Ezért, akkor nyomj egy olyat, hogy ott van az UV menü fölül. Ja, Ja. persze. Várjál, jelölt ki az összeset. Az alva. És Igen. akkor a fölül nyom meg az UV menübe. Ott van, rögtön ott van a menü, egyből ott a Image UV. Ja, itt. Ott, és van egy olyan, hogy pak, az így elrendezi itt a szigeteket. Itt ebbe a környezet, Paki Islands, igen. Aha. Igen, és akkor, de hogy csinálta ilyen torzonon, mindegy. És akkor most ugye, ha scalezed ezt, akkor az Hát egy... Mi? Úgy van ilyen torzú. Hát nem torz ez annyira, csak de nem értem én is, hogy... Hát, hogy tudod, van amelyiket úgy csináltam, hogy itt a körné látod, hogy illeszkedjen, ezeket elhúzgáltam. Hát mindegy, de nem az, ez a gömb alakú csinálta ilyen torzra. Most Ja, nálunk, és akkor ezt, hogy scalezed így, ugye, akkor nézd meg, hogy változik. ezt Aha, scalezd. igen. Akkor ugye egybe változik. Ugye escape-et nyom meg, és akkor ugye megint azt kell, mint tegnap, amit használtunk, hogy egyénileg vegye be minden szigetet, meg minden objektum, az ugyanaz ott van fölül a pivot résznél. Azaz. Ez. És ott van individual origins, hogy mindegyiknek saját maga alapján. Aha. Mint egyénileg a szigeteknek. Azt megnyomod, ez ugyanaz a jel amúgy, mint amit a képen aláhúztunk tegnap. Igen, És igen. akkor most próbáld meg a scale-t. Aha. Látod, külön állítja, és most megnyomod a numerikus nullát, meg ott a numerikus entert, nulla lesz. Látod, és enter, ott van mellett az enter, és látod, mi lett a szigetek egy pontnyira, ugye, mert nulláztuk a scale-t.
És azt jelenti, hogy most itt képzeld el azt az előbbi képet, azt az átmenetes színátmenet, vagy ez a fekete-fehér átmenet. Hogy az X-tengelyen is van, meg az Y-on is. És ezek adnak neki ott random ilyen színeket. Ezek a Jó, pontok. így fognak lenni a színek. Igen, az alapján vesz egy adatot onnan a skáláról, Aha, az UV-ból. És akkor most átmegyünk, ez mentsd is el, nehogy kiakadjon vagy valami. ja. Csinálok egy fotót is. Úgyis itt a videó amúgy. Visszamész a shadingbe, hogy a textúra szerkesztés. Ja. Nem ott, hanem a fölül a fülön. Ugye most a materiált kell. Már emit. Ott a fő, igen, a menü, vagy ez az egész ablak. Ja. Igen, és akkor ide behozol itt lent egy nódot, hogy hívják. Ugye Shift A S, azzal lehet amúgy keresni. De itt már írhatod is. Az UV kell, ugye mert UV csináltunk. Ott van, UV map. Azzal lehet behozatni ide koordinátát az UV-nak. És akkor ott a listába, az a fekete sáv, ahol a neve van, ott ki is lehet vállal. Ott, saját magának. Ja, itt. Igen. Nem a pont, hanem a közepére kattints oda. Igen. Már ott is van, nem is kellett volna kijelölni. Az a másiknál lesz. Na jó, azt berakod, Igen. és az rag rá a színre. Ez húz be ezt az UV mapot szín helyére. Most nem textúra koordinátának használjuk, hanem színnek. Csak kipróbakép. Ide. Aha, és egy ilyen zöldes-sárgás összevisszat kapunk. Ott Aha. van. Tessék? És Ja. akkor ez az alapján vette, hogy látod a kép, amott van. Aha. Azok azért lettek feketék, mert azoknak nincs meg az UV mapjuk, ez a színvariációk nevű. Ja, igen, igen. Úgyhogy az jó is, hogy lemásoltad, és akkor most... Milyen király. Mi? Ez így király vagyok. És akkor most ez az UV van használva szín helyére. Úgyhogy a maga, ez a textúra koordináta egy csomó mindenre való, azon kívül, hogy textúra koordináta. És akkor most van egy olyan, hogy ezt variáltatni még, ráraksz egy szorzást. Amikor kihúzod, azt húzd el, úgy jó, ön is azt akartam pont mondani. Ha nem kell, hanem hogyha így keresel, akkor ugye nincs szorzás, azt már tegnap néztük. Igen. De ha húzol ki belőle, hogy amihez toldani akarod így a kimenetébe az UV, bármelyik ilyen, ez a slot, vagy socket, ha kihúzod és ott kerese, ott már egyből lehet írni a szöveget, ha elengeded. Igen. De nem vette be, várjál. Ja. Hát húzod és akkor engedd el. Hát elengedtem. Ja, nincs benne. Ez Ja, is az új verzióban van benne akkor. Ja. Az újabbakban. Hogy ott kihúzod, akkor egyből tudsz keresni, és ott már ott van a szorzás, meg minden. Hát várjál, mert vagy nincs benne, vagy nálam nincs bekapcsolva. De szerintem be van. Mert ehhez nem kellett külön addon bekapcsolni. Ja, értem. Ha mindegy, akkor Shift az S. Vagy ott. Mindegy, így szoktam. Egy matek, és akkor hát jó a vektor matek is most, mert ez két irányú, az is vektornak számít. Azt belerakod, és akkor ugye ez ugye most 1-től 0-ig értékek a két irányból, onnan veszi be a szín, de hogyha itt hozzáadsz, azt is úgy lehúzhatod, hogy a három értéket így egyszerre állítsd. Aha. Már azt de várjál, nem kell engedni, hanem lehúzod és már tekered. Majd. Ja. De csak várjál, még ne ezt állíts, hanem állíts be a bloomot. Mit? Látszódjon a bloom effekt, hogy mikor világít valami. Szól van. Itt a renderelésbe fönt. Itt a jobb oldalt, az a fényképező a render ikon. Ja. És itt le vagyok én is lassúva most. Igen. Azt be kell kapcsolni, igen. Ennyi. Jó, nem kell állítani semmit. És akkor azt állítsd le a szorzásra az addot. Mert az add az összeadást jelenti. Ja, itt ott ki is írt, hogy A plusz B, és akkor azt amúgy nem fontos keresgélni, hanem az ember. Nem? Multipli a szorzás, de hogy nem fontos keresgélni, hanem az M-et olyankor, amikor megnyomod, akkor berakja a szorzást. Aha. Na és akkor most, ugye a nullába a szorzó, az mi lesz? Az nulla. Ezért lett fekete minden. De hogyha most tekered, húzd le megint úgy az egészet, és ne engedd el, hanem utána húzod be. Ezt most csak a pirosat állítod, az a vektor. Húzd le az egyszer a hármat is, vagy a kettőt is elég, mert csak úgyis ízét használunk, R-et meg a... Várjál, most nem tudom megfogni úgy, mint az előbb. Hát de a közepét megfogod, azt lehúzod az egeret. Ja. Ott van, és most húzod oldalra, ne engedd el.
Ja, Látod, aha. akkor egyszerre állítasz 3 paramétert. Na ott van, látod, ez azt jelenti, hogy már megszoroztad az egyet is 2-vel most, akkor már túlmegy a fehéren az érték, és ezért már elkezd világítani. Ha még fölhúzod, mint az állat, már még jobban világít. Aha. Na és erre lehet egy olyat csinálni, hogy van ilyen, hogy fraktúr. Ezzel lehet ilyen fénylő izéket csinálni. Ezzel, igen, hát nem ez, hanem azt az emisszióra kell rakni, de ezzel lehet látni, hogy már túlmegy fehéren. Aha. A maximum értéken a színnek, és akkor ezt azzal meg lehet oldani, hogy így randomizálni ezt a színskálát. Ez amúgy a fásban majd megmutatom másképp is. Hogy oda behúzó, ezt másod lesz a multiplit, mert az is egy matematikai dolog. Az egész nódot másod le. Elengedhetem. Shift D-vel másod le. Igen. Jó, várja, vagy nem volt benne az egér. És akkor húzd oda utána. Hogy a következő. Na, oda bele a csíkba. Hogy össze legyen kötve. Hát a követ... Nem, hozzá adja. A izéjét veszi be. A kötélhez ott a teteje felé veszi be, hogy a kötélbe kös. Nem jó. Azt mondom. G betűt nyom meg most. Azt viheted tovább. Ott látod, bevillan a fehér, mikor köti össze. És azt átkapcsolod, a multipliről van egy ilyen, hogy fraction. Igen. Ott van a jobb oszlopban középen kb. Ja, igen. Fraction, ez azt csinálja, hogy amikor föltolod a szorzással, akkor ugye az nagyobb érték kap egynél. Mondjuk egy fehér-fekete. Ugye egy a fehér, a fekete a nulla. Ez azt csinálja, ez a fraction, hogy visszadobja, ahogy eléri az egyet, és egy után megy, visszadobja nullára. És újra kezdi a színskálát előre. Ja. És akkor, hogy most állítod a multiplit, nézd meg mi lesz. Ugyanúgy, mint az előbb, hogy lehúzod, és akkor oldalra. Tessék. Ja. Nem engedi tovább az egynél, ezért nem fog világítani, nem megy tovább, hanem állítja, újra kezdi. Ja, váltja. És akkor így egy randomizációt hoz létre. Aha, tényleg. Azt a kurva. És akkor állíts valamilyen értékre, ami szimpatikusabb most, úgyse látod még most. Ez az Unreal Engine-ben tanultam meg ezt a fraction, meg ezeket. Van színusz is, azzal is lehet operálni. Az meg oda-vissza viszi. Hogyha túlmegy egyen, akkor elkezdi visszafelé tekerni. Lefelé. Ugye, mert színusz görbe, hogy tudod, megy a hullám. Aha. Ez olyan, mint a fűrész, úgy kell képzelni ezt. Majd megmutatom, meg a izében a másik a fás videóban látszik amúgy, ott mutatom fekete-fehérre. Na, és akkor erre rakhatsz egy rampot. Igen. Oda rárakhatod ugyanúgy, hogy kihúzással. Ja, hogy itt a kihúzás nem működik, basszus. A color rampot ide rá lehet rakni, amúgy a color ramp helyett lehet csak 2 szint akarsz használni, lehet a mixet is rárakni. Egyébként, de most jó a color ramp nekünk. Oda utána, hogy ezt a színt izélje áll. Úgy jó? Így? Aha, persze, oda már ráköti. Így, ezeket vidd lejjebb azt a koordinátás izéket. Jaj. Nem baj, hogy összekötötted. Bár úgyis már ezt használjuk utána. Ki lehet jelölni úgy az összeset, azt igen úgy. Meg azt a másikat is vidd el. Na nem azt, hanem az addot. De ez majd még kell. Azt a rampot húzd, úgy szépen rendezd el, és akkor az mi a ja, a tegnapi csomó, ami... Így az meg. Nem, azt kitörölheted, a control delete itt is az, ami így kitörli úgy, hogy megmaradjon a kötés. Látod? Azt ott megmaradt látni. Ja, itt van. Itt tudsz közelíteni, hogyha nagyon messze van valami, akkor tudsz közelíteni a control meg a görgőt lenyomod úgy, mint a kívül nézetbe. Vagy a 3D nézetben nézd meg. A controlt meg a görgőt lenyomod, és oda, ahova tartod az egeret, oda fog közelíteni. Aha. És akkor szépen viheted, hogy nem fontos mindig a görgőt használni. Aha. Főleg ez akkor jó, hogyha nagyon sok van már ilyen kötözésből, és akkor gyorsabban kell ráközelíteni valahova. Na és akkor most állíts be egy szimpatikus 2 szín. Oda a 2 pontjához a rampnak. Ja, aha. Már ott van, amúgy ott a fekete alul a sávot már használhatod azt is színállításnak. Ja. De úgy szóltál, hogy rákattintasz kétszer? Nem, most miért nem megy rá oda? Rám. Hát mert azon vagy. Ja, jó van. Hát de jó, az a feketét is állítsd át valami téglás színre, mindegy. Ja, jó van. Oké. Igen, most már kapnak azok is színt, mert nem mert az UV ezt fölülírja, ugye, hogy itt egy színt is kap. De azt majd mindjárt UV-val ki lehet javítani. Hát ezt ma később is módosíthatod, csak olyan körülbelül itt állíts be. Hát most ilyet állítottam. Jó, és
Mondjuk azt lehet, hogy az egyik, de jó van az. Jó, az mentsé. Én minden lépés után szoktam nyomni a kontrolleset egyébként. De bármikor kiakadhat. Most azt állítsuk be, hogy fog meg a... Most ki van jelölve ugye a téglafal, nem? Hát igen, elvileg ki van Elvileg ki, jelölve. akkor ott nyomja... De Igen. csak a téglafal van Jó, kijelölve. kapcsolt ki azt az izét. Hogy nyomja egy Shift D-t ott. Vagy egy Alt D-t, hogy ne terheljen, hogy a Phantom másolat legyen. Az Instance másolat. Igen. És akkor húzd oldal irányba, megint a görgővel. Úgy, és akkor húzd emellé, és akkor nézd meg. Hát hogy maradhat közel, hogy jobban lássuk. Ja. G meg görgővel vissza. Megint ott van. Jó? Ilyenkor már elengedheted, amikor bevette, elengedheted a görgőt, vagy el van engedve? Elengedtem, csak egy pillanatra Ja. nyomom meg. Mert nekem szerintem nem mutatja utána már ezt a csíkot, vagy lehet, hogy mutatja. Most az a lényeg, hogy nézd csak a szín, hogy a téglákon egyforma. Ugye, mert Látom, igen. instance másolat, erre van az, hogy ezt hozzáadjuk ezt az object infóban randomot. Nézd meg azt. Object info. Itt van lent, már beraktuk a tegnap a materiálhoz. Ja, igen, igen, igen. Azt el is húzhatod oda az UV map alá, azt a részét. Úgy, a közel is rakhatod, el fog férni. És abból például a randomot húz be, hogy az mit csinál, hogy ez az objektumra vonatkozik. Random össze-vissza szín. Igen. Azt rak be egy pillanatra a színhez. Ide. Aha, hogy megnézni. Látod, ez az objektum szerint vett egy azt, hogy az egyik szürke, a másik fehér. Aha. Ha most még egyszer lemásolod, akkor kapsz még egy skála szín. Próbáld meg még egyszer lemásolni De ezt. várj, mert ez nincs bekötve itt. Az nem baj, azt most még nem használjuk. Menjünk vissza oda föl. A 3D nézetbe. Igen. Ha most ezt nyomsz itt egy shift, mi az? Jó, de az nem jó, mert már nem azt veszi be. Másod le még egy mellé, még egyet. Így a Alt D-be, Igen. hogy instance legyen, így nem terhel ugye, ha instance. És akkor vidd tovább. Görgő, lenyom. Azt. Hát most az annyira nem látszik, de látszik, hogy sötétebb szürkét kapta. Igen, És igen, ezt adja meg ez a randomizáló, Ja, igen, hogy akkor hogy megváltoztatja. megváltozik egy színt, egy adatot kap így az Aha. objektum, ez a random. És akkor az a lényeg, hogy ezt hozzá kell adni ezt a hozzáadod még az UV-hoz, az még terel rajta, ugye az objektum alapján is. Akkor ezt ide be kéne rakni, hogy... De hozzá kell adni, mert az adda ugye összeadod még. Szorozni is lehetne, mindegy, hogy szorozod vagy ezt egyébként. Jó, de hogy ezt kössem ide bele? Nem, az másod le, szerintem azt az addot, az kész. Igen. Shift D, azt vidd oda a UV-t adjuk össze ez a object infóval majd. Ja, akkor ide Oda. rakom. Igen. Azt még hozzáadjuk. És akkor belekötöd ezt a randomot az adba. Ugye ahhoz adod hozzá. Az hogy ezért el oda. Azt nem értem. Eltolta az egészet. Hát itt berakta, tudod, és akkor ezeket Ja, eltolta. hogy úgy. Ja, mert nem volt bekötve a RAM. Igen. G, és akkor elbírod vinni. Jó. A randomot kösd bele oda az adba, hogy a randomot adjuk hozzá. Várj, még ne kösd bele, kösd vissza a színt, a color rampot, hogy lássuk is, hogy mi változik. Vissza az eredeti szín, azt. Kösd vissza a szín textúrának. És akkor most ugye egyforma látszik mind, és akkor most a randomot ad hozzá ahhoz az adhoz, ami az összeadás az UV-ba. Ezt hozzá fogja adni, és már rögtön mindegyik tégla más. Aha, Nézd meg. aha. És akkor erre is, a randomra is rakhatsz egy szorzást, hogy azt is szorozza valamivel. És akkor azzal még variálhatsz rajta. Az kemény, akkor így lehet És szóval. akkor oda elég csak egy ott se a randomnál se jön be az ablak, a kereső. Nézd meg, hogy kihúzod. Hogy mondod? Hát hogyha kihúzod a randomból még egy vonalat, vagy ilyen kötőt. Ott se jön be az a kereső mező, ha elengeded. Hát ez hülye. Nem. Érdekes. Akkor adj hozzá egyet. Egy matekot.
Igen. Math. Oda elég csak az a... Igen, ott a sima matek. Az a, úgy hívják, hogy float. Ez a szürke, hogy az csak egy szín tartomány, egy szürke skála. Az a float. Nem oda, hanem ami oda van kötve a random. Oda. És akkor itt az addal is működik, ha húzod. De ez mi? Ja, és akkor váltsam át izére szorzásra? Hát, ja, mert az addal csak eltereled. És akkor nyomjál rajta, azt figyeljed, hogy változik, majd össze-vissza. Ott az értéket, hogy mennyivel szorzod meg a value. Azt tekerjed. Ja, valóért. Igen, hogy az, hogy a randomot megszorzod ennyivel. Ez azt jelenti. Ja, aha, és akkor megy. És akkor a másikkal is tudsz a másik szorzásra is variáltatni az egészen. Ez most az objektum szerint rá, ugye az a random az objektum szerint, amit az előbb néztünk. Ha azt Aha. változtatjuk. És akkor ott van a... Ja, még Meg emezzék. avazzal is tudsz variáltatni, nézd meg újra. Aha. Amúgy oda nem fontos így, oda tudsz egy olyat rakni, hogy adj hozzá egy olyat, hogy value. Hogy értéket. Egy olyan nód van. Ott van. Ez egy float value eme szürke, alá oda, nem oda, alá rakod oda. És ugye ez egy érték, de mivel ugye ott a felsőnél a vektornál mind a háromnál egyet használtunk, akkor lehet használni ezt az egyet mind a háromra, ha belekötöd. Ezt ide köthessem Azt a be? valóét kösd bele oda, igen. Nem kell oda vinni, maradhatott alatta, hogy lássad, hogy az oda tartozik jobban. Ja. Az ott maradhatott alatta. Így. És akkor most azt egyöntetűen állítod mind És a akkor most ja, az becsukta, és akkor itt tudod És akkor állítani. ott egyszer állítod a hármat ezzel az egy értékkel. Aha, A variációt. ez kemény. Na de most a izére ugyanezt meg kell csinálni a kör alapúra. Ugye mert ez az UV-t vettük be, hogy színvariációk UV. Aha. Ezen most valami ézél. Az utolsó nem nagyon, hogy hívják olyan. Azért mert ez volt a nulla. És akkor Ja, így igen, ja, nagyobb értéket állíts, egynél ilyen 50 fölé is mehetsz végig. igen. Még nyomjál rá, mert így nem nagyon változik. 5 fölé? Nem, 50 is, meg 100 fölé, meg 500. Mert minél följebb nyomod, annál jobban változik. Mert hogy az a fraction, az annál dobja vissza. Látod? A szorzása, minél nagyobb értékkel szorzod, annál variáltabb lesz. Ja, látom, hogy annál több lesz a Igen. variáció. Jó, ez így. Jó. Most a kör alapúra rag rá ezt az UV-t. És akkor már az is megkapja ezt. Ja, akkor átmegyek a kör alapúra. Igen. Nem fontos visszakapcsolni most ezt a izét, mert látszik úgyis, hogy azt már bekapcsolta, ha rákattintottál. De nem kattint rá. Hát de persze, mert ki van kapcsolva a kijelző. Ja, Most nem. már megint túl kattintottál, most már elkattintott. Még egyszer kattints oda. Most visszament. Látod, nézd csak, ebbe ott van, hogy nincs pirosan jelző, hogy a színvariációk UV nem létezik. Ja, igen, Ezt tényleg. meg kell csinálni azt. Úgyhogy előbb le lett másolva. A neve szerintem az még megvan. A Ctrl-C-t nem használtál. Igen, és akkor ide És nyomjam be. akkor nem, hanem először meg kell csinálni az UV-ját, annak is ezt a színvariációsat. Ja, Itt oldalt menj vissza a zöld, az a object info, az. ez. Aha, abban van, ott van UV Maps. Ja, igen. Oda is kell egy, Igen. és akkor oda beilleszted azt a színvariációt, amit lemásoltunk az előbb, szerintem még le van másolódva. Kétszer kell rákadni. Ja, Igen. és most így, Ctrl-V. Mhm. Nem vette be? Nem. Akkor, hogyha be van kapcsolva nálad is a Windows jelvével, lehet ilyen előzményes beillesztés nyomni, hogy még az előrébről. Nézd meg, Windows jelv, hogy működik-e. V vagy B? Nem, ugyanúgy a V, mint a Ctrl-V, csak a Windows jelet használod a Ctrl helyett. Ott van. Ja, persze, mert a képeket vette be már a Ctrl-C-n. Persze, én csináltam képernyőt. Igen, és itt van, tudsz lefelé menni? Nem. Ja, akkor nincs beállítva rendesen, hogy jegyezze meg nagyon sokáig. Csak azt a 3-at jegyezte meg. Aha. Ott hol a faszban van ennek a beállítása? Az mi az a... Mik azok a plusz jelek? Olyan nálam nincs, meg ilyen emoji. Szimbólumok. Legutóbb használt. Ja, akkor az. Legutóbb használt. Ja nem. Ez mi ez a hülyeség?
akkor menj vissza, az volt a vágólap, csak nincs beállítva. Azt meg kell keresni majd, hogy hol kell beállítani, hogy Melyiken volt? Ja, az, ezen. az ugye a vágólap. Mert itt egy soknak kéne lenne, valami egy fél kilométer van, hogy jegyzi végig, Ja. hogy miket másoltam le. Aha. Hát akkor visszamész a téglafalra, azt újra Ctrl-C-zed. Aha. Kattints itt a téglafalra. Bármelyikre. Ja, igen. Ja, kattints úgy még egyszer. És most már ott van. Ebben, az másod le a nevét. Ezt nem kell újra írkálni. Ezt? Aha, kétszer. Most Ctrl-C. És visszakattintasz a téglára. A körre. Még nem kattint, mert most csak elkattintotta a nevéről. Most. Aha. Akkor most kijelölöm. És Ctrl-V. Aha. Enter. És kell. És akkor most lát az UV-ba. Hú, ez mi lett ezzel ilyen Mert kocka? az a más UV-je van, azt azért kapja ezt. Ja. Mert kapott egy UV-t. Most nincs kijelölve, ugye, ha ott megnyomod itt is, a 3D nézetbe, Igen? akkor kijelöli, akkor látod az UV-ját, hogy mit kapott. Mit nyomok meg? Az alba jelölöd ki az összeset, Ja. hogy al. Látod, Aha. ezért kapta azt az össze-vissza színeket, mert ilyen UV-je van itt, Aha. ami egy torz. Ugyanaz, az a mi volt, a gömb alakú UV. De miért torz? Nem értem. Hát mert te extrudáltad és összebasztott, látod, mert ott egy ilyen karikárnak. Igen, meg extrudáltam, igen. Igen, és az elizélgette. Mert nem volt, Tehát, nem volt ja, meg nem az a baj, hanem hogy már ezt leaplisztuk? Le. hát az nem számít, mert az UV-t már megkapta akkor, amikor Ja. És akkor, hogyha extrudálsz valamit, akkor ilyen szar lesz a UV. igen, mert nem volt bekapcsolva, amit máskor is ott használtunk a izédnél, annál a képesnél, téglafalnál. Ott be kell kapcsolni fölül ott az N betűs oldalsó menübe azt a valami UV, nem tudom mi a neve pontosan ott van. Jaj, Hogy tartsa meg, de ja, hogy megtartsa az UV igen, meg térképet. van az a live UV, de általában az extrudálás azt szerintem elkúrja. Aha. Ezért van az, hogy utólag kell utána. Na igen. Ja, most ugyanaz az UV, amit az előbb, hogy az U betűt megnyomod, és akkor a gömb alakú. Mert nem ott. Jaj. Ja, de ott is lehet. Most látom. De ott nem De adtam. akkor ott is jelöl ki minden. Ja, igen. Csak ott van a gömb alakú projection. Mert akkor egybe tartja azokat az elemeket. Aha. Nem az, ez a cilinderes volt. Ja, gömb. Jó van. Nyomj egy, nem tudom, hogy szerintem nyomj egy kontroll azt, mert hiszen nem tudom, hogy utána mit csinál. Aha. Spare. Igen. És Hát ez ugyanaz, nem? nem, mert amúgy csak egy volt, most kettő lett ilyen izé. Hát Egybe- de várjál, hát ez miért rakja egybe, vagy ez mi? Pakoljad? Nézzük megint, hogy összepakolja. Az UV menübe, igen. És a Pack Island, hogy jó lesz, hogy külön van. Nem, ez egybe veszi be, de miért? Hát mert ez egy objektum. Várjál már, hát ez izé, te. Hát ez egy objektum, ez úgy van megcsinálva, hogy Ja, ezek a kiextrudáltad mi? téglafalak, minden tégla külön van, ez viszont úgy van, tudod, hogy a bevelle elosztottam, ez egy objektum, és ki van extrudálva, tudod, a Ja, téglát. hát akkor azért Ja, és akkor nem jó, akkor így. hát akkor nem, mert nem külön objektum. Az... Akkor Ja, meg, hát várjál, akkor a módszer. Nem tudod ezt a módszert használni, mi? De tudod, ha nem, akkor a materiálban, ami ugye két materiált használta a két részre. Hogy értve? Hát, hogy a fugának más használta a materiált, azzal ki lehet jelöltetni. Így van, így van. Akkor menj át a materiálnál, Igen? deszelektáld az egészet, hogy ne legyen kijelölve, az meg az Alt-A. Várj már, hol is van a izé? Várj, először azt mondom. Ja, a materiál ott van alul. A materiál. Nem, alul Igen. a piros a materiál. Ja? Jó van. Az, igen, ott van, az, aki lehet szelektelni, de először szüntesd meg a kijelölést az Alt-A-ba. Hol? Itt? Az egészen, hogy Alt-A. Azzal megszünteti a mindenről a kijelölést. Aha. És akkor most ott van, hogy a tégla ki is van jelölve, és ott vagy select, hogy csak azt szelektálja ki. Hol van itt select? Ott a materiál, hogy ki van jelölve a tégla 2. A select, És ott, igen. Igen. Na most. Elméletileg akkor közelíts rá oda a 3D-s nézetbe, hogy csak azt jelölte ki? Igen.
Ja igen, izé meg nem, belsőt meg nem. És elméletileg most, ha pekkelsz egyet, amit, Ha. akkor külön objektumként kezeli elméletileg. Nézzük meg. Mert hogy csak azok vannak kijelölve. Igen, most jó volt. És akkor ugye most be van kapcsolva az individual pivot, mert ott látom, hogy ez a kettő pöttyös van fölül, hogy egyénileg kezelje a pivotot Ja, igen, itt. ott. Aha. Az, és akkor most nyomhatod megint a scale-t. És akkor nullázni, mert azért kell nullázni, ugye, mert így bevesz más helyen más szín. És ha nullázod, akkor csak egy pontnyi van, egy pixelnyi pont. Így, egy Aha. pixelnyi van. Ja. És ennyi, akkor így meg tudtuk oldani ezen is. Aha. Az kemény. És akkor, ja, most visszamehetsz a shadingbe, azt, ott már látszik is. Hogy megkapták az össze-vissza szín. Igen, tényleg. És azt is, ha lemásolod most, mert úgy már megépítettük bele azt, hogy az objektum szerint is változtasson. Ha azt is instance másolatod nyomsz, akkor már jó lesz, az is más kap. Most ez ki van lőve, nem? Most ki? Meg húzd, de... Ja, hát ide is húzhatod, igen. Alt-D-vel nyomtad? Aha. Nem egy pillanatra nyomd ezt a görgőset, egy kicsit azért húz, mert nem mindig fogja bevenni. Azt meg azt szerintem a izével be lehetne lőni középrám, a tegnapi mágnes módszerre. Hogy nyomjad a kontrolla oda az A pontot az egyik széléhez, a tégla végéhez. Oda például, ja, ott is jó a sarka, nem? Az a legsarkához. Nem, ott a legsarka a téglafal. Nem, akkor Ott, hát először rakja oda egy pontot, hogy 2 pontos mágnesezés. Az Ja, A-ba raksz oda pontot, ugye a tegnapi izé. És akkor most a másik végéhez, és akkor központosítja a mágnest. Nem? ja, biztos. És akkor Várja már, escape-ed? Jó, így. valamit nem. Hogy hívják, szerint van víve? Normál szerint amúgy. Fölül. Ja, és globál kéne? Hát ja, rag vissza globálra most. Meg majd az individuált is lehet, de az nem fontos most. Vagy várjál, de! Rag vissza azt is inkább hát a medián pontra, az a központi. Ha. És a mix, várja, a mixben mi van beállítva? Igen, a closest van, lehet, hogy azért nem vette be, a centerbe állítsd át most. Hogy központosan vegye, nézzük meg, hogy újra ezt. Közelíts vissza egy kicsit. Hogy jobban, mert nem látod a pontot, mert beletakarja a hátsó téglafal. Oda fogja mágnesezni a hátsóhoz. Na, Kicsit várjál. közelíts rá. Ilyenkor is használod a görgős, hogy, mert azzal finoman tudsz közelíteni. Ja, jó van. G. De most se jó, most meg a másik oldalt van a téglafal mögötte. Milyen másik oldal? Hát most meg a bal oldali sarkánál van egy mögötte téglafal. Fordítom így. Úgy jó, most. Na. Már olyan, mintha bement volna beljebb a fal fele. Ennyi már elég? Én meg azt mondom, olyan, mint a kisebb lenne. Az hogy lett? De hát hogy lett kisebb? Törölt ki ezt, azt egy új másolatot csinálj. Kattints rá, delete. De nem kisebb egyébként, de nem értem. Mindegy, deletézd le. Látod? Vagy én nem tudom. Nem tudom, mindegy, delete azt egy új másolatot, az a biztosabb. Menj vissza oda a képbe, hogy jó álljon. Már most legyen beállítva, így jó volt. Jó, most jó. És akkor már másolattal lehet mert most a globálban vagyunk, lehet, hogy a normálos vitte el valamerre. Ja, Már most nem kattintottál semmire konkrétan még. ja. Kattints először oda, igen. Hát most visszakapcsolhatod a kijelölést, ha akarod. Ez most mi? Hát most nem kattintottál sehova még. Így visszavontam a deletét is. De most már lassabban csinálja. Igen? Most egy linkes másolatot. És akkor húzod oldalra. Mágnes nyom be vagy arra a tengelyre. Most jónak tűnik, egy színbe hozza. És akkor most nyomjad a mágnes az alva oda. Sarkokhoz.
Nem, kontrollt nyomni kell a mágnesezéshez. Ja, baszki. És akkor a másik oldalra is vidd oda. Na, Ne és engedd mi? el. Kontrollt ne engedd, azt a kis ujjaddal nyomjad végig. Ja, És akkor most, ha oda viszed, akkor központ. Most jó. És kattintás. aha. Aha, most jó. Ja, és akkor ezen megint, aha, ezen is más a izé. Igen, mást kap. Szorzásot még nyomhatsz rajta szerintem, vagy jó így. Hol ez? Ez kurva jó. És akkor majd következőnek meg ezt a kicsi zajosságot rárakjuk. Ja, jó, ja, Jó, de várjál, még van a másik módszer, amikor nem kell, a Geometry Nodes-os, az meg még egy egyszerűbb. Az nem kell UV-kat csinálgatni. Az még egyszerűbb ennél. igen. Igen, mert az csak egy modifier, és azt át tudod másolni a másik objektumra. Ez micsoda? Melyik az? Ez a Geometry Nodes-os, az még egyszerűbb ettől.